Boldog mosolyjal az arcukon vette át ez az öt fiatal azokat a laptopokat, amiket a Magyar Vöröskereszt által meghirdetett digitális felzárkóztatási alappályázatán nyertek el. A lehetőséggel 8 és 24 év közötti anyagi és szociális nehézségekkel küzdő fiatalok és gyerekek élhettek, nekik kívántak segítséget nyújtani az informatikai eszközzel. Az ünnepélyes átadó után a fiatalok elmondták, hogy nagyon örültek a lehetőségnek, hiszen az eszköz jelentősen megkönnyíti majd számukra a tanulást. Nem látszik, mert jól leplezem, de amúgy nagyon örülök neki, hogy így 3 héttel az egyetem után végre tudom használni, mert eddig egy kicsit macerás volt, és így ez meg fogja könnyíteni az egész folyamatot. Kis Mária megyei elnök az átadón elmondta, hogy az informatikai eszközök tára szélesebb volt, de úgy gondolja, hogy a fiatalok a laptoppal jártak a legjobban, ennek veszik majd hasznát leginkább az iskolai évek alatt. Elsősorban olyan családokat, ahol nehézséget jelent a számítógépnek a beszerzése, és hát ma már számítógép nélkül a tanulás az szinte lehetetlen, tehát ez a Vöröskereszt ebben tudott segíteni, és hát mellette kis apró ajándékkal is még megleptük a fiatalokat. Reméljük, hogy jól fogják tudni hasznosítani ezeket az eszközöket. Az idei évre a pályázati lehetőség lezárult, de jövőre újra be lehet majd nyújtani az igényeket az informatikai eszközökre a Magyar Vöröskereszt Tolna megyei szervezeténél.